vallásos családból jövök, de az ő számukra a vallás az nem volt egy olyan mindennapi kötelezettségként megélt valami. Voltak, tehát hívő emberek voltak, de nem az a bigott hívőség. És akkor én ott valamit ebből a táplálékból szívtam magamba, első áldozó voltam, bérmálkozó voltam, de aztán amikor bérmálkoztam, akkor én lényegében ki is bérmálkoztam az egyházból, van egy ilyen kifejezés is, hogy az ember eléri ezt a 14 éves kort, és akkor valahol úgy megszűnik a kapcsolat az egyházzal, és akkor 21 éves koromig nem volt nekem kapcsolatom az egyházammal. Többféle úton kerestem a spiritualitást, a transzcendenciát, buddhista módon is, válaszokat kerestem az életre, és valahogy jött egy kanyar az életemben, amikor újból visszataláltam a kereszténységemhez és a katolicizmushoz. 20 éve foglalkozom teológiával. 3 diplomám van, egy teológiai doktorátusom, tehát azért ez már elég komoly tudást tételez fel, és hát elég komoly közösségi életet is. És ennek ellenére egy nagyon érdekes tapasztalat volt, hogy éppen akkor találkoztam életemben először azzal, hogy mit jelent keresztényként melegnek lenni, amikor a Szimpózium Egyesület meghívott egy előadás tartására. A Szimpózium Egyesület, aki egyébként nem egy keresztény, nem egy vallásos közösség, de meghívtak, mert megvolt ez a nyitottság, ez az érdeklődés, és éppen Ferenc pápáról, a felszabadítás teológiáról, a feminista teológiáról beszélgettünk ott egymás között, és ott az este után volt még egy lehetőség arra, hogy kötetlenül is lehetett beszélgetni, oda jöhettek hozzám kérdezni a hallgatók, az érdeklődők, és akkor ott nagyon megdöbbentem azon, hogy húsvéremberekkel találkoztam, akik tényleg melegként, LMBTQ emberként próbáltak keresztények lenni, próbáltak közösségben otthonra találni, és hogy ez mennyire nem sikerült. De nem, hogy csak nem sikerült, hanem tényleg olyan történeteket meséltek el, amitől engem kirázott a hideg, és nem is gondoltam, hogy ilyen van. Egy fiatal fiú, hát szerintem egy 22 éves körüli lehetett, ő azt mesélte, hogy ő nagyon szeretett volna egy katolikus közösségbe tartozni, ugye épp az én vallási közösségem, és el is ment, próbált ott egy ifjúsági közösségnek a tagja lenni, és ez az egész történet addig nagyon jól működött, amíg ő ezt fel nem vállalta, és ott nyíltan el nem mondta, hogy igen, de hát én meleg vagyok, és nekem ez a szexuális orientáltságom. És akkor a plébános azt kérte, hogy üljenek le 4 szem közt egy beszélgetésre, és hát erre a beszélgetésre már magával vitt egy listát, egy 10 pontból álló listát, és azt mondta ennek a fiatal fiúnak, hogy hát ezeket végig kell csinálnod, és hidd el nekem, hogy amire végére érsz, akkor meggyógyulsz ebből, mert hát ez ugye ez egy bűn, és betegség is, de ebből ki tudsz te gyógyulni, meg tudsz változni, de ehhez ezt nagyon ki kell tartanod, és ezt végig kell csinálnod, és majd, hogyha visszajössz, ezt végigcsinálva, akkor befogad téged a közösség, és akkor tudjad, hogy az Isten is szeret téged. De hát addig ezek azért kérdőjelek maradnak. Az lenne jó, hogyha ezek az egyházi emberek, akik erről gondolkodnak, akár a papok, akár a püspökök, hogy találkozhatnának valahol ezekkel az emberekkel, mint húsvér létezőkkel, és ők meg elmesélnék az életük történetét, hogy hát ezt ők hogy élik meg. És tényleg, mint egy igazi lelkipásztor, gondolkodnának el arról, hogy ők hogy tudják az ő bárányaikat, akiket szeretnek tulajdonképpen vezetni, közösségbe formálni, és hogy tudják annak a közösség részévé tenni. Tehát ez, ha egy lelkipásztor, igazi lelkipásztor, Ferenc pápa egyébként nagyon jól fogalmazza meg, hogy olyan lelkipásztorokat szeretnék, akik ismerik a bárányaimnak a szagát. Ezt mondja ilyen képi beszéddel, hogy ismerni a szagát, az azt jelenti, hogy teljesen közel menni azokhoz az emberekhez. És most nem csak azokhoz, akik olyan tökéletesnek tűnnek, hanem mindenkihez, aki tényleg keresi az Istent, és oda akar tartozni. Tehát, hogy ez lenne a világ legtermészetesebb dolga, hogy miért nem az. A hivatalos tanítás jelenleg az, hogy aki melegségét önmagában felfedezi, az önmagában nem baj, tehát a hajlam nem probléma, de hogyha ezt megéli, ott már valami probléma jelentkezik, tehát erkölcsi, morális bűn. Nagyon örültem ennek az őszi színódusnak, ahol ezek a kérdések először igazából napirendre kerültek nálunk, hogy hogyan lehetne erről a nagyon merev álláspontról gondolkodni, és lehetne vajon nyitni. Ez is nagyon szép volt, hogy ott a színódus második napján mindjárt az egyik püspök atya így kezdte ezt a témát, hogy úgy gondolkodjunk a melegekről, mint akik a húsunk és a vérünk, mint akik a családunk, mint akik a gyermekeink. Tehát ne úgy, mint valami fogalomról, akikről ugye könnyű ítélkezni, mert hát nem húsvér, nem érző valami, hanem valami kategória, amiről elmondhatjuk, hogy jó vagy rossz, fekete vagy fehér, bűnös vagy igaz. Ugye könnyű ez az ítélkezés.
hogyha nem érezzük azt az embert, aki próbálna boldog lenni. És hát itt ezen a téren nem tudok ezzel egyetérteni, hogyha valaki tényleg vágyik a szeretetre, mert pedig ezt az Isten adta, ezt a vágyat, a szeretet utáni vágyat, meg azt, hogy ő is szeressen valakit, akkor ez hogy lehet így egyértelműen fekete, és hogy lehet egyértelműen bűnként elítélni és lesöpörni. És született egy záró dokumentum, amit most publikáltak, nem volt még módom elolvasni, mert 2 napja jelent meg németül, és ehhez a záró dokumentumhoz a pápa fog írni nyárig egy tanítást. Tehát amit ő úgy gondol, hogy tanításra váltható, és hát amit ő ott majd megfogalmaz, azzal azért a Magyar Egyháznak is nagyon komolyan kell foglalkoznia. Legalábbis remélem, hogy érdekelni fogja, hogy a pápa egyébként mit gondol. Amikor én ugye házasodni akartam, abban benne volt az a döntés, hogy találtam valakit, akit az életem párjának gondolok, akihez én kötődni szeretnék hűségben, és ez nekem mint lehetőség adott. Ez nekem mint jog adott, és akkor arra gondolni, hogy ez egy másik embernek csak azért, mert az ő szexuális orientáltsága nem olyan, mint az enyém, ne legyen adott, ezzel a gondolattal sem tudok mit kezdeni. Tehát, hogyha valaki szeret valakit, és hozzá el akar köteleződni egy életen keresztül, tehát benne az az érték, hogy elköteleződés, a hűség, az egymás mellett való kitartás, az függetlenül érték, teljesen független attól, hogy most valaki melegként teszi ezt meg, vagy heteróként. Tehát nem érzem a különbséget. Keresztény emberek gyűltek össze, elsősorban, illetve az első körben szinte kizárólag heterók, akik azt gondolták, a saját egyházaikban, a saját felekezeteikben megtapasztalva, hogy az ott levő melegeknek mennyire nehéz a helyzetük, mennyire kitaszítottak a közösségekből, mennyire nem találnak otthont, hogy ők valamit ez ellen akarnak tenni. És ebben a közösségben vannak egyébként katolikusok, vannak evangélikusok, vannak kis szabad egyházakhoz tartozók is, tehát teljesen színes a csapat, ökumenikus. Ez is volt egy érdekesség egyébként a történetnek, hogy ez a sokféleség, ez majd hogyan fog erről a kérdésről egy egységes álláspontot kialakítani. Nincs is egyébként teljesen egységes álláspont, tehát vannak kérdések, amik nyitva vannak, de ami nagyon fontos, hogy nagyon fontosnak tartja mindenki, hogy fellépjünk azért, hogy az LMBTQ embereket sokkal nagyobb méltóságban részesítsék a keresztény közösségekben, sokkal jobban próbálják őket befogadni, megérteni, megismerni, és hogy ez a párbeszéd ez működjön, alakuljon. Úgy jelennek meg a meleg emberek, az LMBTQ emberek a heterók gondolkodásában, vagy a keresztény emberek gondolkodásában, mint egyfajta fenyegetés, mint egyfajta veszély, aki fenyegeti azt a fajta családmodellt, azt a fajta hagyományos keresztény családmodellt, amiben ők hisznek. Csak hát, hogyha igazából megnézzük például a bibliai történeteket is, ott mindent találunk, csak nem az ideális családmodellt. Ott is húsvéremberekből állnak a családok, teljesen hétköznapi emberi problémákkal, megjelenik a poligámia, megjelenik a házasságtörés, minden megjelenik, ami elképzelhető, de még annál valószínűleg, hogy több is, csak valahol ezt ugye szívesen elfelejtjük. Tehát idealizálni akarunk valamit, ami tulajdonképpen soha nem volt igazából ideális. A családot mindig is húsvéremberek élték, és nem a melegek fogják fenyegetni ezt a fajta családot, amit most mi meg akarunk védeni, meg hát hogy lehetne ez fenyegetés. Tehát egy kicsit úgy is érzem, hogy néha rátoljuk kifele más csoportokra, vagy más problémákra azokat a problémákat, amik a mi belső problémáink. János evangéliumában az a nagyon szép gondolat, hogy az Isten szeretet, semmi más. Hogy ez az Isten, aki megteremt mondjuk egy LMBTQ embert, és akkor ezt úgy teremtené meg, hogy na jó, de megteremtettelek, de tudjad, hogy a te szereteted vagy a szerelmed az csak bűnös lehet, ezért te maradjál életed végéig egyedül, és akkor légy szerencsétlen és nyomorék ahhoz képest, ahogy a többiek boldogok tudnak lenni. Tehát, hogy lehetne ez összeegyeztethető azzal az Istennel, aki maga a szeretet? Tehát ez egy komoly teológiai kérdés most ebből az irányból is a számomra, és szerintem az Isten nem ilyen.